Számunkra szinte egyértelmű, hogy mivel kezdjük az első adást, ugyanis annyiszor elmondtuk már, szerintem videóban is, ugyan nem ezen a csatornán, ugye, mert ez egy új csatorna, de említést tettünk már az Access Point-os csatornán is. A podcastunk meg biztos, hogy az okos otthonok egyik kapudrogja, belépő tétele az a világítás. Ez az, amit a legegyszerűbben elérnek akár a végfelhasználók ismerkedés céljából a boltok polcain. Leszedik, hazaviszik, betekerik, ehhez ajándékba kapják, karácsonyra kapják, tipikusan, így van. legegyszerűbb. Starter kitek vannak, kifejezetten Philips Hue, Bridge Plus izzó, ez az amaz, tipikus starter történet. Úgyhogy nem nagyon kavarnánk bele ebbe a szokásba, hanem inkább ráállunk mi is erre az ösvényre, és kezdjük a világítással. Azon belül is az első topik az a fehér fényű izzók családja lesz. Fehér fényű ugye egyrészt azért, mert fehér fénnyel izzik, és mindössze fényerőt lehet rajta állítani, színhőmérsékletet nem. Azt majd későbbiekben tisztázzuk, mert hiszen természetesen van olyan is, és annak megvan a saját kategóriája, úgyhogy kezdjük ezzel. Így. Mindenek előtt szenteljünk egy kis időt arra, hogy tisztázzuk, hogy ezeket az izzókat mind meg lehet kapni különböző vezeték nélküli protokollokkal. Vannak Wi-Fi-s okos izzók, Zigbee-sek, Z-Wave-esek, Bluetooth-osak, talán mindegyiket, ami érdekes és jellemzően elérhető, el is soroltam. Azt kell tudni, hogy ezeknek a működéséhez vannak különböző specifikumok, amiket be kell tartsunk, oda kell rá figyeljünk. A Wi-Fi-sek a legegyszerűbbek, a Wi-Fi-s izzók azok, amiket egyszerűen az otthoni routerünkre csatlakoztatunk, és innentől fogva lényegében az applikáción, a telefonunkon el tudjuk érni őket, beállítani a fényerejét, stb. A következő csoport az a Zigbee és Z-Wave-es izzók. Ezeknek az a specialitása, hogy kell hozzájuk egy úgynevezett hub. Ez a hub, ez egy Zigbee hub, vagy Z-Wave hub, ami más oldalon azért is bridge-nek szokták nevezni, mert ugye egy hidat képez, ami otthoni hálózatunk, LAN-os vagy Wi-Fi-s hálózatunk és a Zigbee vagy Z-Wave-es hálózat között. Ebből adódóan tudjuk mi elérni utána az okos telefonunkkal ugyanezeket az izzókat a bridge-en keresztül. Na most ezek a bridge-ek másfajta hálózatot hoznak létre, mint a Wi-Fi vagy a Bluetooth, mert amíg a Wi-Fi egy kifejezetten hierarchikus hálózat, van egy access pointunk, ahhoz csatlakoznak a kliensek, és a kommunikáció így működik, addig a Bluetooth az jellemzően pont-pont működik, tehát telefon és izzó vagy más Bluetooth eszköz között, addig a Z-Wave Zigbee úgynevezett mesh hálózatot használ, a mesh hálózat pedig úgy épül föl, mint a neve is mutatja, ez tulajdonképpen egy háló, egy hálózatos elrendezés, amiben különböző szerepet betöltő eszközök vannak koordinátorok, ezek maguk a bridge-ek jellemzően, vagy hubok, ahogy nevezzük, ez organizálja az egész hálózatot, és van még kétféle eszköz, az egyik az a router device, a másik pedig a end device. Na most az end device-ok azok, amik alszanak és csak akkor csatlakoznak a hálózatra, hogyha nekik valamiért kell. Az okos izzók nem ebbe a csoportba tartoznak, hanem a routerek családjába, mert ezek az eszközök arra vannak kitalálva, hogy állandó áramot kapjanak, és ezáltal relayként vagy routerként funkcionálva ugye egymás üzeneteit el tudják juttatni a bridge-ig. És innentől jut majd ki az internetre, vagy a telefonunkra az adott információ, hogy az adott izzó éppen milyen státuszban van, fel van, le van, kapcsolva, vagy akármi. És itt nagyon fontos infót tennék hozzá, az okos izzóknál rendszeres probléma az, hogy megveszünk egy izzót, hazamegyünk, betekerjük a konnektor, vagy pontosabban betekerjük az ajzatba, betekerjük a csillárunkba, a lámpatestünkbe, és utána kitaláljuk, hogy az milyen jó lesz, amikor mi hazajövünk és az felkapcsol, mint egy welcome fény, vagy más szenáriókba bevonjuk, majd a család másik tagjai fogják és lekapcsolják egy villanykapcsolóval, vagy egy lengőkapcsolóval, ami a kábelen van, és innentől fogva az automatizmusokat nem tudjuk végrehajtani. Bizony. Tehát van személyes példám is. Átmenetileg laktunk egy ideig a családommal a 3. kerületben, ez mégis ebből a szempontból teljesen mindegy, de ott már volt egy infrastruktúra kiépítve, ami hagyományos világítás technikát feltételezett. Gondoltam én, hogy majd okosítom, egyébként pont azokkal a termékekkel, amiket majd mindjárt itt kicsomagolgatunk. Betekertem, boldog voltam, még nem lekapcsoltuk. Jött a takarítónő.
és utána összezuhant a hálózat, és ez rendszeresen előfordult. Már ott tartottunk, hogy posztittel ráraktuk a kapcsolóra, hogy ne kapcsold le, de ettől függetlenül lekapcsolták. Egyébként töredelmesen bevallom, hogy még én is volt, hogy lekapcsoltam. Igen, a kapcsolók azok tulajdonképpen ilyen extrém vonzák az váltanak ki, az ember kapcsolgatja. Ez az evolúciónk során genetikailag belénk van kódolva, hogyha kapcsolót látunk, akkor kapcsoljuk, mindegy, szóval 100-nak is egy a vége. Ez nem működött jól, mert mindig lerezeteltük a hálózatot, és utána esett kell, néha megtalálta a központot, néha nem, csak bizonyos izzók, sőt, ott klaszterben voltak foglalva izzók, akkor a klaszter szétesett. Pontosan. Ezt én kifejezetten most a saját példám alapján nem ajánlanám. Igen. Ugye itt az a szenárió állt föl, vagy helyzet, inkább úgy fogalmaznék, hogy ott volt, ha jól emlékszem, 12 darab okos izzó, 3 darab lámpatestben, 4-es osztásban, és ez a 12 darab izzó, ez ugye próbált csatlakozni, hát ugye felkapcsoltuk mindegyiket, és valamilyen módon, ugye ez egy ilyen önszerveződő hálózat, ezek valamilyen módon összeálltak, bizonyos izzók kapcsolódtak a központhoz, bizonyos izzókon keresztül kapcsolódtak az izzókhoz, és amikor ugye itt lekapcsoljuk őket, akkor mindegyik elveszti a kapcsolatot értelemszerűen, mert ugye nincs adtuk áram. Amikor visszakapcsoljuk, akkor ezek az izzók a legutóbbi routerhez, vagy a legutóbbi esetben, hogyha ő a hubbal beszélgetett, akkor ahhoz próbál csatlakozni. Azok az izzók, amik a kontrollerhez csatlakoznak, vagy hubhoz, azok visszatalálnak. Viszont azok az izzók, akik valamelyik másik izzón keresztül csatlakoztak korábban, azok elkezdenek egy kicsit így hezitálni, hogy most akkor nem érem el azt a routert, ahol eddig kommunikáltam, akkor keresek másikat. Tehát ez a rákfenéje az okos izzóknak, hogyha fővilágítási körökre használjuk őket. A javaslat az tulajdonképpen az, hogy olyan helyen használjunk okos izzót, ahol nem kapcsoljuk le. Lehetnek ilyenek lámpatestek, tehát mondjuk egy állólámpa, egy irodai lámpa, egy asztali lámpa, sok minden olyan funkció, mondjuk kültéri lámpákba is tekerhetünk, mert ott is jellemzően mozgásra érdemes kapcsolni, és nem kapcsoljuk le alóluk az áramot. Ezen kívül még mostában nagyon divatos az úgynevezett ilyen sínrendszerek, amiket felhelyezünk a mennyezetre. Abba beleteszünk különböző sínre illeszthető foglalatokat, lehetnek ezek E27-esek, E14-esek, GU10-esek, és abba teszünk okos izzót, és ezekben utána váltogathatjuk is, hogy melyik lesz fehér, melyik lesz komfortfehér, melyik lesz színes, és különböző szenáriókba mi majd kapcsoltatjuk őket, de nem mint fővilágítási kör, hanem mint inkább ilyen hangulati, és ebből adódóan nagyon jól lehet velük operálni, mert az előnyük tagadhatatlan, színes világítást, hideg-meleg-fehér világítást egy sima egyszerű kapcsolóval, egy relével, amivel kapcsoljuk ezt a kört, nem lehet megcsinálni. Nagy általánosságban beszélünk most, mert aztán ugye, ahogy említettem, most kifejezetten egy csoportról fogunk beszélni, csak hogy ne legyen itt képzavar, de igen. Szóval egy csomó olyan funkció jön el az okos izzókkal, illetve mögött az okos világítással, ami hagyományos értelemben nem elérhető, de kanyarodjunk vissza az izzókhoz. Illetve még annyit kérdeznék, hogy akkor itt most volt ugye Bluetooth, Wi-Fi volt, Zigbee, Z-Wave, melyiket ajánljuk? Hát mi alapvetően az okos otthonra kitalált és fejlesztett hálózati protokollokat javasoljuk mindig, ez a Zigbee meg a Z-Wave. Pont a skálázhatósága miatt, meg a mesh hálózat funkcionalitás miatt. Mert ugye nem az van, hogy egy Wi-Fi AP-t valahol leteszünk, és akkor az vagy elér oda az izzónknak a rádiós jele, vagy nem. Ebből adódóan majd úgy szervezzük az AP-kat, hogy majd ide rakjuk, de akkor meg a ház másik felén nem fog elérni. Tehát, hogy ebből adódóan az a legjobb, hogyha bárhova is rakunk izzókat, az a legközelebbi routerhez csatlakozva szépen építi ki és terjeszti ki a hálózatnak a hatókörét. Akit ez bővebben érdekel, egyébként azt javaslom, hogy látogasson el bármelyik podcast platformra, és az Okos Otthon Labor podcastunkat, ha még nem hallgatja, akkor kezdje el hallgatni. Számtalan téma van okos otthon témában, és többek között egyébként a világítást is szerintem igen részletesen feldolgozzuk. Ott aztán tényleg szabványokról, felhasználási módokról van szó, mindenről, ami ebben a kultúrkörben említésre érdemes. Mondom, ami fontos üzenet egyrészt, hogy akkor ezek szerint ugye ezt a két szabványt használjuk, hogyha tehetjük, illetve lehetőleg ne nagyon vegyük el és adjuk vissza a tápot neki, hanem ez egy folyamatos áramforrás előtt legyen az ilyen jellegű izzó. Pontosan. Bontsunk ki egy-két izzót. Végre. Kezdjük a legáltalánosabbal. Mi az Innernek a izzóit hozzuk el most nektek. Az Inner egy Zigbee alapú rendszer, kompatibilis a Philips Hue-val, közvetlenül csatlakoztathatjuk erre a hubra, kompatibilis a Homi-val, kompatibilis a SmartThings-szel,
meg még jó pár rendszerrel, van neki saját bridge-e is, arra is csatolhatjuk, és onnantól fogva egyéb automatizációs megoldások is elérhetőek, mint az IFTTT, de ebben most nem menjünk bele, erre esetleg majd szánunk egy külön adást. Mivel is kezdhetnénk, ha nem a legegyszerűbb körte izzóval, E27-es foglalatban, sima egyszerű fehér izzó, ez egy okos izzó, csatlakozik a hálózatunkra, ami nagyon fontos, hogy azért is a 3-as pakkot vettem elő, mert minél nagyobb csomag kiszerelésbe vesszük meg az inner izzókat, annál hatékonyabb is az ár, ugye a per darab költségünk az csökken, és várhatóan nem egy izzóra lesz szükségünk, mint említette a Geri, ez egy kapudrog, tehát szépen lassan majd mindenhova akarunk funkcionalitást, amit az első izzóval elértünk, ezért nem nagy bátorság egy 3-as csomagba beruházni, egyébként van 2-es is, meg 1-es is. A lényeg... Termékkatalógus. Hát itt aztán minden fel van sorolva, hogy mi az, ami hozzá tartozik még ez a családhoz. Van papíros, ez nekem nem is kell szerintem. 3 izzónk van. Alapvetően az kijelenthető, hogy viszonylag ez egy jó minőségi dolog, tehát hogy itt nem gagyi műanyagokról beszélünk, az Inner az egy elég prémium márkának nevezném, Philips Hue minőségű termékeket tesz le az asztalra, nagyságrendileg féláron, megtaláljátok a magyarországi webshopokban egyébként kb. Mindenhol, most már az Euronixba is belistázásra került sok helyen, tehát amúgy hozzá lehet férni a termékhez. Milyen alapinformációk fontosak egy ilyen egyszerű fehér izzó esetén? Az árán kívül természetesen, ezek a legolcsóbb okos izzók mindig a sima egyszerű fehérek. Mindig van egy fehér színhőmérsékletük. Ez jelen esetben ennél az izzónál, itt találjuk 2700 Kelvin. És fix. És fix. Ugye ez nem állítható. A 2700 Kelvin az meleg fehérnek számít. Tehát ez alapvetően egy komfortos, jó, kellemes fehéret ad. E fölött indulnak igazándiból a középfehérek, 3000 fölött valahol. Mi az, ami még fontos? Mindenképp minden izzónál érdemes ellenőrizni a lumenben kihelyezett fényáramot. A 806 lumen az körülbelül egy ilyen 60 wattos izzónak felel meg. Ez egy viszonylag erős fényt fog nektek adni. Van egy fogyasztása, ehhez kapcsolódóan 9 wattos, oké. És ami ne tévesszem meg, hogy azt írja a doboz, azt mutatja a doboz, hogy nem dimmelhető. Ez a ikon, vagy piktogram arra utal, hogy ez a 230-as bemeneti oldalról nem dimmelhető, ergo, hogyha 110 voltot adunk neki, addig egy buta, sima, egyszerű izzó, egy wolfram szálas, az kb. 50%-on fog világítani, az dimmelhető, meg vannak olyan buta LED izzók, amik dimmelhetőek hálózati oldalról, ezek nem, ezeket mindig a 230, teljes 230-al el kell látni, viszont az okos Connecten keresztül, tehát itt a Zigbee-n keresztül tudjuk őket fényerő szabályozni, ettől függetlenül dimmelhetőek. Jó, én körülbelül ennyit mondanék, mint specs, ami érdekes, meg 25 000 órás üzemidőre vannak kárhoztatva. Az egy viszonylag jó érték, ez is mutatja, hogy prémium izzókról beszélünk, és akkor a következő termékekre az előbbiekben elmondottak ugyanúgy igazak. Kicsit játszottam vele. Természetesen a másik klasszikusunk az az E14, egyébként ez mostában kihaló félben van, az E14-es foglalatunk az ilyen csillárokba, gyertyaizzó, hát mindenféle a népi hagyomány mindenféle névvel illeti őket, de a lényeg, hogy körülbelül ugyanúgy néznek ki, mint az E27, csak maga a foglalat kisebb. Egy E14-es foglalatról beszélünk, természetesen az ezzel a foglalattal megáldott lámpa testeinket is okosíthatjuk, erre való ez, és ami még ennél nagyobb érdeklődésre szokott számot tartani, azok pedig a GU10-es úgynevezett spotok. Itt is egy 4-es pakkot veszek elő, mert itt már nagyon-nagyon baráti az ár, hogyha az ember 4-es pakba jut hozzá. Egyébként ezt akartam kérdezni, hogy az első vizsgáltételnél itt, illetve a harmadik esetben is van egyes csomagolás is, vagy ezek csak ilyen kiszerelésben léteznek? Változó. Az Inner csinál olyanokat, hogy hoz időről időre újabb változatokat, valamit fejleszt a terméken, és akkor egy újabb kiszerelésben megjelenik. Tehát ez ilyen teljesen változó, hogy mikor éppen melyik érhető el. 3-as pakk az igazándiból csak ilyeneknél van, Spotnál például nincs. Teljesen változó, meg kell nézni, hogy mi érhető el és hogyan. Tök standard, egyébként úgy látom, hogy mindegyikbe ugyanazt rakják bele. Igen, mert ugye itt csak a fajtákat mutatják. Visszatérve a spotokhoz, klasszikus, fehér, spotos,
megoldás, integrált ugye reflektornak nevezik ezt a részt, ez a szabványméret, tehát ez minden GU10-es foglalatban megfelelően befér, vannak olyan lámpatestek, amik maximálják a GU10-es izzónak lényegében a hosszát, ez belefér bármelyikbe, és itt is megint, és visszautalva ugye az E14-re, amik megkülönböztetik elsősorban az előbb említett három fajta izzót, az maga a foglalat, elsősorban GU10, E27, E14, a fényáram, mert az itt jelen esetben a GU10-ek esetén 350 lumen, és ehhez tartozik egy 4,8 wattos fogyasztás, itt szintén 4,8 wattos fogyasztás mellett kapunk 470 lument. Érdekes, nem? A fogyasztás azonos, több fényt kapunk ebből, ez abból adódik, hogy a foncsorozáson nem veszik el bizonyos mennyiségű fényt. Mi a különbség? Az, hogy ennek a sugárzási szöge, meg egy E27-est, azt lehet, hogy még elővehetnénk, mutatja, ez az izzó 300 fokban sugároz fényt. Tehát, hogyha fölülről helyezzük el a lámpatestbe, akkor 300 fokban sugározza a fényt. Ezzel szemben a spotnál ez a sugárzási szög csak 36 fok. Sokkal szűkebb sugárban osztja szét a fényét, és ebből adódóan az a 350 lumennyi fény egy koncentráltabb területen több fényt ad, viszont a sugárzási területen kívül meg nem ad fényt. És ő? Ő pedig, ha jól látom, 240 fokban sugározza a 806 lumen fényerejét. Ezek azok az alapvető dolgok, amik megkülönböztetik az izzókat. A lámpatestek egyébként ugyanúgy meghatározzák, hogy a izzóból kitörő fény merre mehet tovább, meg milyen formában, de a világítás technikusok ezt jól tudják. Mi is tulajdonképpen ezeknek az alapinformációknak a tudatában valamilyen szinten tudunk otthoni világítást tervezni. Az okos izzóink pedig annyira rugalmasak, tehát bevonhatunk újabb lámpatesteket, hogyha valamit nem is jól számoltunk volna, akkor újabb izzók, lámpák bevonásával tovább tudjuk fejleszteni a világításunkat. Bármi, amit elhangzott, annak a nagy része az nagyjából általánosan igaz a korábbi technológiákra is, tehát hogy pontosan. Sugárzási szögek, izzók, fényáramok, ezek ugyanúgy. Az okos világítással nem találtok föl semmi újat ebből a szempontból. Csak azt, hogy távvezérelni tudjuk őket, ennél esetleg még jobban automatizálni. Pontosan. Bizony. Eljutottunk idáig, meg hát egy csomó alapinformációt tisztáztunk, szerintem ez az első bevezető adásra tökéletesen elég is volt, remélem, hogy a nézőink is egyetértenek ebben, és akkor a következő részben folytatjuk Hát ugyanezekkel az izzókkal, csak egy ilyen úgynevezett retro izzókkal fogunk foglalkozni, és itt be fog jönni a képbe a fény-hőmérséklet állítás, meg a fény-hőmérsékletekkel is fogunk egy kicsit játszani, hogy mi is az a Kelvinek, a 2200, a 2700, esetleg a középfehérek mit jelentenek, és akkor ebbe fogjuk belevonni az állítható Ebben az adásban fogjuk tárgyalni az állítható színhőmérsékletű izzókat, valamint a speciális színhőmérsékletű izzókat, a filament vagy retro hatású izzókat is. Jó, hát akkor ezt egy következő adásban dolgozzuk föl. Ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra. A YouTube-ra és a podcast csatornáinkra valamelyik kedvenc podcast alkalmazásotok egyikén. Bizony, mert az egyik az lapolva fedi a másikat, úgyhogy tulajdonképpen a két csatorna egy egységet alkot. Köszönjük szépen a figyelmet, hamarosan találkozunk, sziasztok! Sziasztok!